Rettenetes ez az őrködés. Ja. Ja, ez még az alkoholmentes sörnél is unalmasabb. Igaza van. Te, nagyon nyugis ez az este, nem? Mondjuk. Figyelj, recskázunk egyet? Micsoda ötlet, Don José Luis? Azt gondolja, hogy csatak buzi vagy? Hé, konzultáljál, öcsém. Én nem inzultáltalak. Figyelje már, nézzük csak. Te egy pasas vagy, nem? Hát persze. Matyizol? Majd minden nap. Na hát. Vagyis a pöcsödet? Pasi fogdossa? Igen. De ez nem jelenti azt, hogy buzi vagy. Nem. Látod? Igazat adsz. Na gyere, állj csak ide. De ne. Aztán kovázni fogod, öcsém, vedd már elő. Egy pillanat már, José Luis, ne tegye ezt velem, kérem. Ide.